A dák-római kontinuitás elmélete szerint a rómaiak elfoglalták azt a régiót, ahol a dákok éltek, és körülbelül 165 évig uralmuk alatt tartották. Ez idő alatt a dákok romanizálódtak és beolvadtak a római kultúrába. Később azonban a germán törzsek, elsősorban a gótok, folyamatosan betörtek a térségbe, pusztítottak, raboltak, gyilkoltak és városokat égettek fel. Mivel a régió nagyon rosszul volt védhető, a rómaiak úgy döntöttek, hogy visszavonulnak és feladják ezt a területet. Katonáikkal és a lakossággal együtt kiürítették a régiót, majd visszavonultak a jobban védhető Duna folyó mögé. Állítólag azonban ezek a dák-római lakosok ott maradtak, és túlélték a gótok, gepidák, avarok és egyéb népek betöréseit. Évszázadokon keresztül a hegyekben, erdőkben és barlangokban rejtőzve fennmaradtak, és már a magyarok érkezése előtt is ott éltek Erdélyben. Így tehát Trianonnal nem egy ragadozó annektálás történt a magyaroktól, hanem az ősi román földek egyszerűen visszatértek Romániához. Mi a baj ezzel az elmélettel? Kezdjük ott, hogy 160 év nem igazán elegendő a teljes integrációhoz. Galliában és Hispániában körülbelül 300-500 év kellett hozzá. De tegyük fel, hogy a dákoknak ez mégis sikerült. A dákok a 4.-5. században megszűntek létezni. A területet hullámokban gepidák, avarok és bolgárok uralták. Találhatsz gepida és avar sírokat és tárgyakat a régióban, de dáko-románokat egyet sem. A dák kultúra és identitás a római hódítás után, 106 után, és a provincia elhagyása után, 271-től 275-ig erősen visszaszorult. A népvándorlás, gótok, gepidák, hunok tovább szétszórta őket. Nincs régészeti vagy nyelvi bizonyíték latinul beszélő népességre a 6-tól 11. században. Ez a legnagyobb gyenge pontja a kontinuitás elméletnek. Valóban nagyon kevés a közvetlen bizonyíték létezik. Írásos forrás, településmaradvány, temetők. A sötétkor, Dark Age tényleg létezik ezen a területen. A gepida, avar, szláv, bolgár leletek viszont bőségesek. A románok azt állítják, hogy a 6. századi bronzérmék és őskeresztény tárgyak bizonyítékul szolgálnak, de az igazság az, hogy ezek nem etnikai bizonyítékok. Ezek kereskedelem következményei is lehetnek. Rengeteg római érmét találtak Kijevben is, és a 12. századi Magyarországon is voltak velencei érmék vagy szíriai üvegedények a kereskedelem miatt. 6. századi bronzérmék és paleokeresztény tárgyak nem etnikai bizonyíték. Ezeket a román történészek gyakran használják, de a kritikusok szerint kereskedelmi importról van szó, hasonlóan Kijevhez, Lengyelországhoz, Skandináviához. Nem bizonyítják helyi latinul beszélő lakosságot. Román régészek találtak ortodox templom maradványokat a 11. századból Erdélyben. A román sajtóban és egyes narratívákban gyorsan összekötötték ezt a dákó-román kontinuitással. Látjátok, itt a bizonyíték, hogy a román vlach lakosság már a 11. században is jelen volt Erdélyben, és saját ortodox templomot épített. A templom bizánci rítusú volt, de ez nem jelenti automatikusan román etnikumot. A honfoglalás utáni Erdélyben, 10.-11. század, a magyar törzsi elit egy része, például Gyula fejedelem körülbelül 952 körül Konstantinápolyban keresztelkedett meg, és bizánci, görög papokat hozott magával. Hieroteosz püspököt is említik a források Gyula kíséretében. Így a korai erdélyi kereszténységben jelentős bizánci keleti rítusú befolyás volt a magyar uralkodó réteg és szövetségeseik körében, még Szent István előtt vagy alatt. Ez nem román templom, hanem inkább a magyar fejedelemség korai keresztény kísérlete vagy a helyi elit keleti orientációja. A The Cambridge History of the Romance Languages és a The Oxford Guide to the Romance Languages többkötetes, illetve egykötetes kézikönyvek, amelyek a római latin nyelv fejlődésével és a román nyelvek kialakulásával foglalkoznak. Mindkettő szerint nincs elegendő bizonyíték a klasszikus dákó-román kontinuitás elmélet egyértelmű igazolására. A vlachok első említése a térségben a 13. századra datálódik. Hasonlóképpen az első ortodox templomok megjelenése is a 13. századból származik. A legkorábbi megbízható források például Anonymus 1200 körül, vagy bizánci krónikák a 12.-13. században említenek vlach pásztorokat a Kárpátokban és a Balkánon. Korábban nincs egyértelmű vlach-román népnév. Bár Anonymusszal óvatosan kell bánni, mert másodlagos történelmi forrás. Olyanokat írt a krónikáiban, hogy Árpádék a kunokkal harcoltak, amiről most már tudjuk, hogy a kunok csak évszázadokkal később érkeztek a régióba, tehát Árpádék nem harcolhattak velük. Ezt csak azért írom, mert egyes román úgynevezett történészek, mint például Daniel Roxin, előszeretettel használják Anonymus krónikáit a dákó-román kontinuitás elmélet igazolására. Mert Anonymus azt írta, hogy a honfoglaló magyarok idején bizonyos vlachok, fontos megjegyezni, B-vel és nem V-vel, már akkor itt éltek Erdélyben, amikor a magyarok megérkeztek. És ezek a vlachok hát nem mások, mint a vlachok. És voilà! Így hát még a magyar krónikások szerint is a románok voltak előbb Erdélyben. Érvelnek a románok. A románok szeretik elsődleges történelmi forrásként használni Anonymust, pedig nem az. Másodlagos, sőt,
inkább harmadlagos. Modern történészek, magyar, román és nemzetközi többsége egyetért abban, hogy Anonymus nem megbízható a 9.-10. századi etnikai képre. A bizánci birodalomnak nem volt egy különálló, modern értelemben vett népnyilvántartó intézménye, de kifinomult diplomáciai, katonai és udvari rendszere hatékonyan gyűjtötte és őrizte az információkat az ismert népekről, közeliek és távolabbiak egyaránt. Ebből a legkiemelkedőbb példa a De Administrando Imperio, avagy a birodalom kormányzásáról. A DAI. Konstantinos Porphyrogenétos császár írta a 10. század közepén fiának. Ez egyfajta kormányzati kézikönyv, amely részletesen ismerteti számos nép történetét, szokásait, politikai szerkezetét és a velük való bánásmódot, például magyarok, besenyők, oroszok, szlávok, arabok, kaukázusi népek. Nem csak szomszédokra, hanem északi és keleti barbár népekre is kiterjedt. De Administrando Imperio című műben Konstantinos Porphyrogenétos császár nem említi a vlachokat vagy románokat Erdélyben, Transzilvániában vagy az egykori Dácia területén. A 10. század közepén, körülbelül 948-tól 952-ig írt kézikönyv elsősorban a magyarokat, a besenyőket, a szláv népeket és a bolgárokat tárgyalja a Kárpát-medence és környéke kapcsán. Leírja, hogy a magyarok a honfoglalás után mely folyók mentén, például Körös, Maros, Tisza éltek, és milyen szomszédaik voltak, besenyők, bolgárok. Nem említ azonban latinul beszélő, román-vlach lakosságot sem Erdélyben, sem a Dunától északra. Ez a hiány gyakran felmerül a román történelmi diskurzusokban, mivel a DAI a legrészletesebb bizánci forrás a 10. századi Kelet-Európáról. De haladjunk tovább. Az első vlachok által épített ortodox templomok is a 13. századtól jelentek meg Erdélyben, eleinte fa, majd kőtemplomok. Viszont a nagyobb román ortodox kőtemplomok építése is a 14-15. századtól erősödött csak fel. Adott a kérdés, ha a vlachok, a dáko-románok ott vannak már évszázadok óta, miért csak ilyen későn? A román nyelv. Az 1800-as években történt román nyelv újítás során mesterségesen több ezer francia és olasz szót vettek át, mint nyelvváltás, tudatosan kiszorítva a szláv szavakat és elemeket. A 19. században a román nyelv latinosítása során rengeteg francia, olasz és latin eredetű szót vettek át, körülbelül 20-30%-ra becsülik a modern szókincs latin eredetű részét, hogy a szláv és török szavakat kiszorítsák. Korábban cirill betűkkel írtak, hasonlóan a bolgárokhoz, szerbekhez. Az igazság az, hogy a régi román nyelvben is voltak latin hatások, de ez nem bizonyíték a dáko-román kontinuitásra. Az albán nyelvnek is erős latin elemei vannak, a Balkánon való hosszú bizánci jelenlét és befolyás miatt. Tehát az albán nyelvben az ó-román nyelvhez hasonlóan erős a latin behatás, de nem azért, mert etnikailag rómaiak vagy olaszok lennének, hanem a római hódítás után a Balkán nyugati részén intenzív latin nyelvű romanizáció zajlott le. Szóval ez nem valami etnikai folytonosság bizonyítéka, hanem a több évszázados római és bizánci jelenlét hatással lett a nyelvre. Az aromán cincár nyelv a román nyelv rokona, és a Balkán déli részén maradt fenn. Ez támogatja a balkáni eredet és észak felé vándorlás elméletét. Az arománok, akik a vlach nyelv egyik ága, ma is megtalálhatók Albániában és Macedóniában, ami ismét a Balkánról északra irányuló migrációt támasztja alá, nem pedig a dáko-román elméletet. Nézzük, mit mutatnak a genomvizsgálatok. A genomikai vizsgálatok szerint a vlachok körülbelül 50%-ban balkáni vándorszlávok és 50%-ban trákok, de ugyanez igaz a bolgárokra és a szerbekre is. A románok genetikai profilja közel áll a bolgárokhoz és szerbekhez. Jelentős szláv, 6-tól 9. századi, és balkáni trák-illír komponens, kisebb mértékű germán hatás. Nem mutat egyedi dáko-román folytonosságot. Végül, de nem utolsó sorban egy érdekes tény, amiről nagyon kevesen tudnak. Még a Cseh köztársaságban is található egy vlach régió. De nem azért, mert korábban ott lettek volna, mint a csehek, hanem mert a vándorlás során sok vlach-román pásztor migráns a Balkánról északra történő migráció során nem állt meg Erdélyben, hanem tovább mentek északra és itt telepedtek le. Összefoglaló. Nincs írásos bizonyíték arra, hogy egy jelentős latinul beszélő, romanizált lakosság folyamatosan ott élt volna Észak-Daciában, Erdélyben, a 3. századtól a 12.-13. századig. A régészeti leletek gyengék vagy vitatottak. Kevés folytonos római stílusú település, kerámia vagy keresztény lelet bizonyítja a tömeges túlélést. A germán, gót, gepida, hun, avar, szláv betörések után a területet ezek a népek uralták vagy lakták. A latin nyelv és kultúra fennmaradása nem bizonyított ilyen körülmények között hegyekben, barlangokban rejtőzve. A románok első biztos említése csak a 12.-14. században jelenik meg.
bizánci források vlachokként. A dáko-román kontinuitás a román nemzeti történelem alapköve, a tanterv szerves része az általános és középiskolában egyaránt hivatalos narratíva szerint ez bizonyítja a románok ősi, autochton jelenlétét a területen, különösen Erdély vonatkozásában. A kommunista időszakban, különösen Ceausescu idején, még hangsúlyosabbá vált, részben a dák örökség heroizálásával, részben a területi legitimitás erősítése érdekében. Nemzetközi történészek, régészek és nyelvészek, nem csak magyarok, azonban nem tekintik történelmi ténynek, hanem vitatott 19. századi nacionalista hipotézisnek.